Sziasztok, üdvözlök mindenkit a mai videóban. Meg fogunk nézni néhány furcsa lényt, amit lencse végre kaptak. Elnézést azért a 4 nap kihagyásért, mostanában nem nagyon szokott ilyen lenni. Csak hóvége volt, hétvége volt, pihentem picit, de a áprilist is ugyanúgy meg fogjuk tolni, mint a márciust toltuk. Csontváz világító szemmel. A group of young hikers who were out on a camping trip Ott láttam in valamit. Costanino National Forest, Arizona. While exploring the Arizonában forest, they vagyunk. noticed a troubled-looking man sitting beside a narrow stream of water. To Ott get a ült better valaki look a... at it, the light was focused on it, to Jézusom. which it reacted by Hát most az a kérdés, ez egy ember, vagy valami teljesen más? Nem tetszik. Miért világít így a szeme? Tudtam, hogy az embereknek ennyire azért nem szokott világítani a szeme. It had a shaved head with a skinny body, Full almost as kopasz. if it were a Halloween skeleton. No matter how dark it gets, Azt a human eyes depora, do ahogy not megfordul. glow or reflect light, which clearly shows that this was no De human, but a skeleton ghost. lehet egy hajléktalan? Simán benne van amúgy, hogy ez csak egy hajléktalan volt. Mondjuk egy erdő közepén éjszaka, hát szerintem találnak azért ennél jobb helyeket, ahol meghúzódjanak. Megint egy világító szemű Mami Chase. Új, de meg hogy Jézus ereje! Hú, de összefostam magamat. Milyen gyorsan futott? Azt figyeld! Úristen, de ennek is világít a szeme. Mi ez a sok világító szemű? Ez csak egy pucér ember. Én ebben nem látok semmit. Ez csak egy pucér ember, aki, hát nem tudom, kardiózik, futkározik. Mert valakit kerget. Ez csak egy ember szerintem. Szellem megpróbált elbújni. Micsoda? Ez egy szellem lenne? Ez nem úgy néz ki, mint egy csávó, akinek egy maszk van. Tehát most ezen a képen pont látszik, szerintem ez egy ember. De nem akarom az összes felvételre azt rámondani, hogy ember. Közben azt mondjam, hogy a csávó, hogy azért szereltek idefelé egy kamerát, mivel azt állították, hogy ott azon a helyen szokott történni valami. És hát most odaraktak a kamerát, és nyilván történt. Ezt ki tudja, lehet, hogy csak fürdeni akart a szellem, nem? Simán lehet. If the furry humanoids weren't spooky enough, you now have one that can fly. Two young boys while playing in the backyard of a farm in Kent, United Kingdom. Ott repült egy... weird-looking hive. With their father filming the video, they got closer to the hive when a flying bug came out of the hive. Hagyjátok, nem kamu. Kicsit se kamu ez a felvétel. Ez egy mini ember, aki kiszáll egy fából. Na várjál, igen, ott a feje, ott a teste, ott a két lába, két keze, meg egy szárnya is van. Hát nem is tudom. Aztán a gyerekek meg összeszarták magukat. Igen, ez egy valós tündér. Ki tudja, lehet léteznek a tündérek. És ez egy észlelés volt. Ki tudja? Erdő zombi. This looks to be either a zombie or a clown, or perhaps both. After numerous reports Az egy of zombi, something haunting a vagy egy small part bohóc? of a forest Nem in tetszett Ontario, nekem az Canada, arca. paranormal investigators Kanadában decided to vagyunk. investigate. After several hours of searching, they weren't able to find any Keresték ezt a valamit. rather a zombified being that was stalking them from a distance. De parán néz ki. Ezt már láttuk ezt a videót, nem? Szóval a sztori szerint idejöttek szellemet keresni az emberek, és ezzel találták magukat szembe. Hát nem tudom, inkább egy szellemmel találkoztak volna, mint hogy egy ilyen para alakkal. Ennek is világít a szeme. Nincs orra. Vagy csak... Nem, nincs orra. Voldemort? Találkoztak Voldemorttal? Hát... Jaj, nem, mi ez? Ez mi lesz? Szevasz!
Ujjaj. Only a few days ago, a transport driver while passing through the Én mennék. Maldivian temperate rainforest road came across a naked Várjam, looking ez crawler hát... in the middle of the Az road. így van! It looked to be quite skinny as a frame of moving skeleton with a very bleak face and hair. Ugye nem fog így elkezdeni futni feléjük. It was too eager to get closer. The driver, who turned around for alternate route out of fear of Nem menjetek közelebb. was criticized by many for not helping a possible man in distress. Ti amúgy egy ilyen szituációban mit csinálnátok, hogyha ezt látnátok az utcán, miközben mentek kocsival? Most arra gondolnátok-e, hogy valaki, aki bajban van, bár... hát szerintem nem. És kiszállnátok segíteni, vagy elhajtanátok, mert megijedtek. Erre kíváncsi vagyok, hogy amúgy ti ilyen helyzetben mit csinálnátok. Hát én szerintem hagynám veszni. Észre se vettem, mennék tovább. Sőt, el is mennék mellette. Nem tudna mit csinálni. Én autóba vagyok, ő kint van, meztelen, semmit nem tud. Kard, kezű, skeleton. Szia! Menj már, kardokból vannak a kezei. Ez mi ez? Elden Ring boss? Ott vannak ilyenek. A disturbing looking rake being was caught on camera as it was passing by the graves using its sword-like limbs to move. Its body was nem tudom, hogy ezek mennyire valósak, nyilván elég így gyanús, hogy nem igaziak, de nagyon parán néznek ki. Humpy Ghost a következő felvétel. De sötét van. Tűzijátékokat raktak ki, és egy magas hangú sírásra lettek figyelmesek. De kellemetlen volt ez a hang. Adtál valaki. Fú, de egy erdőbe sikolyokat hallani a legrosszabb dolog, ami történt velünk. Közben egy tűzijáték is felrobbant a háttérben, meg összeszartam magamat. Csodás. Hát, mondom, hogy nem látszott az arca, csak a teszte látszott csak. Hát nem tűnt túl barátságosnak, de hogy tényleg egy erdőbe sikolyt hallasz, az a legrosszabb dolog, ami történt veled. Velem még nem történt, hál' Isten, de lekopogjuk. Sötét, szőrös szörny. Jézusom. Nem hiszem, hogy Halloween costume, tehát egy Halloween-i jelmez. Atyavilág. Nem szeretem az ilyen felvételeket meg mindig. Full fekete alak, rád mosolyog, egy erdőbe, megint csak egy erdőbe. Two explorers while passing through the forest of northern Iran spotted an eerie hiding behind the bushes. Due to the pitch darkness of the night, they were forced to get closer to it to investigate. Közelem mentek. Ja igen, itt a közelem mentek. But still could barely see it. It had a dirty fur-like coat with incredibly white. Mi kell jobbra-balra vinni a felvételt? Figyeljétek, mosolyog, két kis fehér szeme van, full fekete teste, és mosolyog. Atyavilág. Én rosszakat fogok ezek után álmodni, esküszöm. Ez mi lehet? Hopp, megint egy magas, szőrös humanoid. Ez egy medve? De kutya? Mi történik? Kutyára ráraktak egy kamerát? Aha, tehát ez egy legenda volt az erdőben, ezért küldték be a kutyát, és ott van. Ott van az, amit kerestek. Tehát a kutyán rajta van egy kamera, beküldték, nyilván a kutyát, tehát az embereket küldeni, nem egy kutyát. Ez nem is olyan magas, az egy sima ember. But his dog refused to join into the pursuit, creating a moment of confusion that Aid and the humanoids escaped. Fortunately, a camera was installed on the dog harness.
which captured the first ever glimpse of this rumored Én nem tudom mi az. Hát a kutya sem nagyon ijed meg tőle. Nem lehet, hogy egy sima ember volt? Itt pedig Slenderman. Jaj, ne, hol vagyunk? Ez nagyon 2013. Úristen! Slenderman! Ott áll az út közepén. Seconds later, the camera blacked out and started recording once again, showing the Slender Man walking in the woods with the little girl. Egy kislánnyal sétál a Slenderman. Úristen, mi történt vele? Azok nem tudom ezt komolyan venni, a csávó annyira komolyan próbálja mondani, hogy találtak egy nőt, az akkora egy kamu. Mindegy. Ne nézzük azt, hogy kamu. Ez még ijesztőbb lenne, hogyha sötétbe lett volna az egész, nem fényes nappal. De a Slenderman jelmez az jó volt. Az mi? Olyan, mint egy fóka lenne. Its face looked as if it were deformed with something like a beak on the face. The intentions of this animal were unclear, as it never moved much besides keeping the eyes locked onto the recorder. With the behavior as such, the tourist described it nem as tudom mi an ez. unrecognizable És a feje lóg ki, meg a két szeme animal látszik. Skinwalker Nem tudom, írjátok a kommentben, hogy mi volt az. Skinwalker támad a fák között, jaj, takarodj hátba. Azt hittem az arcomba ugrik. Ez a Skinwalker-es legenda, ez nagyon para. Tehát hangot hallott, bement az erdőbe, hogy megnézze mi az, és hát jött a Skinwalker bácsi. Hát ez a Skinwalker-es genyó, ez legyen már ennyi elég. Ebből a videóban van még amúgy kerek 10 perc, viszont már így is nagyon elhúztuk az időt. Hogyha szeretnétek, hogy megnézzük a maradék 10 percet, akkor azt jelezzétek egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Kommentben pedig mindenképp írjátok le, hogy az adott felvételekről mi a véleményetek. Nyilván a fele az nagy eséllyel kamu volt, de hogyha valamit esetleg én nem vettem észre, vagy ti más véleményen vagytok, akkor azt jelezzétek kommentbe. Következő videóban találkozunk, addig is jók lehetek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!